Köszöntöm a kedves nézőket itt a Simklub TV-n, vagyis a VSR Forma 3-as bajnokság első fordulóját láthatjuk hamarosan. A operatőr kollégánk Kósa László lesz, én Rudas István vagyok, és kommentátortársam pedig Rónai Tamás lesz ma este. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Pár perccel ezelőtt kezdődött meg az időmérő edzés, tehát már javában gyors körön vannak a versenyzők. 15 perc összesen, ebből 3 perc telt el, tehát még 12 van hátra. És láthatjuk, hogy elég sok autó van kinn a pályán, majdnem 30 vagyunk. Elég szép számmal neveztek ebbe a bajnokságba. A Hotlaps alapján Nagy Zsolt volt a leggyorsabb. Én amondó vagyok, hogy kapcsoljunk rá, ő a 30. helyen van jelen pillanatban. És a 30. helyen most fogja megkezdeni a gyors körét. És akkor kezd is, és akkor kapcsoljunk szerintem egy fedélzeti onboard kamerára. És nézzük meg, hogy milyen az a Hockenheimi pálya Forma 3-as autóból. És ezt a szabad edzések leggyorsabbjától, Nagy Zsoltól láthatjuk. A Hotlaps mondhatni, hogy elég szoros lett, bár Nagy Zsolt másodikhoz képest 3 tizeddel jobb volt, 36-2-t jött. Már Molnár Attila volt az, aki a második leggyorsabbat tudta jönni az edzések alatt. Illetve Pintér Roland is 36-5-tel állott a harmadik helyen, és még 36-os időt Zsupanek Bence, Nagy Dávid, Dani Bálint, Gábor Dániel, Szabadi László és még Bernhard Gábor is tudott. Reméljük, hogy megint egy elég szoros versenyt fogunk látni a mai napon. Mert volt 2 tesztfutam, tehát lelkiekben, testiekben felkészültek mind a pilóták, mind a csapatok a szezonkezdésre. Húha és Nagy Zsolt előtt Zsupanek Bencét láthatjuk, aki hát már láthatjuk, hogy feltartotta, hisz vissza is vett Nagy Zsolt, és új kört fog itt megkezdeni. Jelenleg Zsupanek Bence vezeti az időmérőedzést, 36-7-es idővel egyelőre még csak ő tudott 36-os időt jönni. Bernhard Gábor a második 37-0-val, és utána ami szorosan jön például Szűcs Róbert, illetve Varga Péter. Már 20-an jöttek ismert kört. És ahogy nézem, hogy jól számolom, akkor 27-en vagyunk szerveren. Hát ez így nem semmi futam lesz. 27 ember biztos, hogy remek csatákat fog bemutatni. Hát Nagy Zsoltnak nem valami szerencsése jönnek ki egyelőre az időmérő edzés elején.
a körök. Kunádám volt most előtte, bár szerintem annyira nem tartotta föl. Zsupanek Bence meg még messze van tőle. Hát meglátjuk, hogy most tud-e már kört jönni. Hát mondjuk igen, egy ilyen karakterű pályán elég nehéz úgy még kört menni, hogy ne tartsanak föl, főleg ilyen. Csak hoppá, Nagy Zsolt egy megcsúszást mutatott, amelyet meg is fogott gyönyörűen, bár így el is ment az ideje. Épp akartam mondani, hogy 3/10 volt Zsupanek Bencétől, úgyhogy akkor nézzünk valaki mást. És mondjuk a 6. helyezett Dani Bálintot nézzük, aki a középső szektorban mindösszesen 1/10 maradt el Zsupanek Bencétől. És épp az utolsó kanyaroknál jár, jön a célegyenesre ráfordító, és nézzük, hogy tud-e javítani az idején. Hamarosan kiderül, 1:36.8-szal a 3. helyre jön be, és 68 000 másodpercet marad el Zsupanek Bencétől. A 4. helyen Molnár Attila az első szektorban 86 000 másodperccel gyorsabb volt, mint Zsupanek Bence. És mindjárt megtudjuk, hogy mit tud a középső szektorban. Nem lesz könnyű dolga, mert ott van például előtte Pintér Roland, illetve Manditi is. Remélhetőleg nem fogják ők feltartani, bár Manditi szépen félreáll. A középső szektorban 1/10 a hátránya, ez nem sok, ez még behozható. És itt az arénába gyönyörűen veszi be a kanyarokat, és hogyha Pintér Rolandhoz nem ér elég közel, de úgy látom, hogy pont olyan távolságban van, hogy nem tartja őt föl. Tehát, hogyha nem ront itt az utolsó 2 kanyarban, akkor javíthat esetleg az idején. Na nézzük, hogy a 4. helyről előrébb lép-e Molnár Attila, ugye mert az első 3 helyezett nagyon szorosan van ott, és közben Pintér Roland vette át a vezetést, és Molnár Attila szintén javít, ő a 2. helyre jön be. Tehát Pintér Roland és Molnár Attila egyelőre az első 2. A 6. helyen Bernhard Gábor a középső szektorban 2/10 van el Nagy Zsoltól, aki időközben átvette a vezetést. Kár volt róla elkapcsolni. És Bernhard Gábor javít, és a 6. És Nagyot most már a boxban is pihen. Elég szép 36:396-os időt jött. Varga Péter közben bejött a 2. helyre, 77 000 másodperccel maradt el Nagy Zsoltól. És Roland Pintér így a 3. 3/10, és Molnár Attila a 4., Zsupanek Bence pedig az 5. És nézzük, hogy ki van jó körön. Hát 11. és bár ő már 7/10 hátrányban van például Nagy Zsolthoz képest a középső szektorban. Talán önmagához képest tud valamelyest javítani. Mindjárt kiderül. Érkezik az utolsó kanyarhoz. És a 12. helyről csak 19 000-et tud javítani, és 1 másodperces hátránnyal marad is 12. Molnár Attila időközben bejött a 3. helyre, így Pintér Roland már a 4. csúszott vissza. 6. helyen nézzük Zsupanek Bencét, aki az első szektorban csak 1/10 volt Nagy Zsolttól. Blokkolnak a kejféktávon. Nézzük, hogy ezzel vesztette időt. Igen, már 3/10 a hátránya, és a saját magához képest is lassabb. És ahogy látom, már nem is nyomja annyira teljesen, tehát ebből már most nem lesz javítás, talán neki fut még egy körnek. De nézzünk hátrébb. Ahogy látom, senki sincs gyorsabb köröm, mindenki lassabb. Esetleg a 26. helyen Kunádámot nézzük meg. Ő az, aki
2 másodperccel el van maradva Nagy Zsolttól, de saját magához képest gyorsabb. Nézzük, hogy tud-e javítani. És érkezik a célegyenesbe. És a 24. helyen van, 3,2 másodperc hátrányal. Hú, nem semmi ez a 27 autó, eléggé nagy a forgalom a pályán. Nehéz úgy jönni kört, hogy ne tartson föl senki senkit. Mármint tiszta kört összehozni. Na nézzük, 7. helyen Bernhard Gábort, aki szélárnyékba Dani Bálint mögött. 94 000 másodperce van Nagy Zsolttól. Jó lenne, hogyha nem tartaná fel Dani Bálint. Itt most meghúzza szélárnyékkal, és hogyha meg tudja előzni, akkor ez egy jó kör lehet esetlegesen. Hát a kérdés az, hogy mennyire lesz előzékeny Dani Bálint, és nem előzékeny. Picit előbb kellett fékezni Bernhard Gábornak, és ez így nem lesz gyorsabb kör. Így nem is tudott teljesen 100%-osan szerint magához képest jönni, bár ennek ellenére csak 2 a hátránya Nagy Zsolthoz képest, és még mindig gyorsabb. Tehát azért mégiscsak számít a szélárnyék, és akkor Dani Bálint se lehet lassú előtte. Igen, Dani Bálint. Most nem találom egyelőre, maradjunk Bernhard Gáboron. Akit most azért itt még a végén pont meg fog húzni ez a zöld autó, és nézzük, hogy javít, és 1 hátránnyal a 3. helyre feljön Bernhard Gábor. Na, ez szép kör volt tőle. Tehát egyelőre a sorrend 2 perccel az időmérőzés vége előtt. Nagy Zsolt vezet, Varga Péter a második és Bernhard Gábor a harmadik. Kapcsoljunk Molnár Attilára egyelőre, aki a 4. helyen van, és 1/10-re van Nagy Zsolttól az első szektorba. Miközben gyorsan hátrébb kapcsolok, hogy van-e valaki jó körön, már 5. helyzet Pintér Roland annyira nem. A Nagy Dávid majd most fog átjönni a vonalon, hát középső olyan közepesen volt jó. Közben utolsó szektor annyira nem volt jó. Közben az én technikai problémám is oldódott. Jön az utolsó 1,5 percre is bekapcsolódok. Molnár Attilának középső szektorban már 3/10 hátránya van. Az már nem jó, viszont kapcsoljunk a 7. helyre, Zsupanek Bence 15 000 másodperccel gyorsabb. Na vajon meg lesz-e Zsupanek Bencének esetlegesen a polpozíció? Jaj, de nagyon keményen jött be ebbe a kanyarba, majdnem is dobta, de szépen korrigált és megfogta. Na nézzük, hogy mit tud itt jönni az utolsó kanyarokban. Meg tudja verni Nagy Zsoltot Zsupanek Bence. Na még 2 kanyar van hátra, a határon autózik, maximálisan kihasználja a rázókő adta lehetőségeket, kigyorsít a célegyenesbe, és nézzük az idejét, nem, az utolsó szektor nem volt olyan jó. 2/10-del kikap Nagy Zsolttól, és csak az 5. helyre jön be. Pedig ettől azért többet lehetett volna várni. És az első helyen Nagy Zsoltra kapcsoljunk, aki 1/10-del jobban saját magához képest a középső szektorban, és már a célegyenesbe jár, és lehet, hogy még ezen az időn is tud húzni, és akkor így már nagyon... De nem javít. Elmarad 88 000 másodperce, de azért még így is erős az idő, nem is tudom, hogy lesz-e egy kihívó, bár Varga Péter még most kezdte meg a gyors körét nemrég, és Bernhard Gábor is azon van. Bár Bernhard Gábor hátránya 2/10. Azt visszahozni nagyon nehéz lesz. Időközben letelt az időmérő edzés. Na nézzük, itt az elején lesz-e még esetlegesen támadás. Nagy Zsolt befejezte. A második helyzet Varga Péter hátránya 3/10 az első szektorban. Az sok. Azt nem fogja tudni visszahozni. És nézem Bernhard Gábort, akkor kapcsoljunk a 3. helyre Bernhard Gáborra. Reménykedjünk egy nagyon erős középső szektorba. Nem volt gyenge, de 2/10 maradt középsőbe is. Nagy Zsolt az utolsóban nagyon jól tett, úgyhogy nem tudom, hogy ezt vissza lehet-e hozni. Hát mindjárt kiderül. Bernhard Gábor utolsó köreit teljesít, majd utolsó kanyarőit, köreit.
Közben Varga Pétert néztem, aki annyira határon ment, hogy majdnem eldobtad, de szépen korrigált. És nem javít, Bernhard Gábor marad a harmadik helyen. A második helyre kapcsoljunk, Varga Péter nem nagyon nagyot akart jönni. Hát azt kellett is volna, mert nem volt túl jó az első sztora, de maradott. Nézzük, ki van még kint. És szerintem már nincs senki mértkönön. Úgyhogy ez az időmérőzés végeredménye. Nagy Zsolt nyerte, ami nem volt nagy meglepetés, a Hotlapszot is. Ő vezette, ugyebár 36-3-as időt jött, bár nem olyan sokkal, csupán 77 ezreddel vert el Varga Pétert, aki a második helyre bejött, így Bernhard Gábor jött be a harmadik helyre, a második sort még Molnár Attila fogja elfoglalni, a harmadik sort Zsupanak Bence és Pintér Roland fogják alkotni, így a negyedik sorban két Seven-Up Racinges Nagy Dávid és Dani Bálint lesznek. Csuti Zoltán, akit nem is nagyon figyeltünk, bár nem kis név a szakmában, hát számomra csalódás ez a 9. hely, tőle többet várni. Szűcs Robert lett a 10. És a többieket meg majd fel fogjuk sorolni szerintem felvezetőkör alatt az összes autót közvetlen rajt előtt, akkor jobban átlátjuk majd az eseményeket, és addig szerintem elmegyünk most egy kis reklámra, de maradjanak velünk, hamarosan jövünk vissza futammal, ráadásul 2 futam is lesz, és 2 nagyon izgalmas futam, 27 autóval, tehát maradjanak velünk, mindjárt jövünk vissza. Itt vagyunk újra egy kis rövid reklám után. Körülbelül a warm-up közepére kapcsolódunk be, ahol hát nem inkább a gyorskörök tesztelése, hanem a rajtok gyakorlását végzik a pilóták.
Addig meg kicsit művelődjünk. Ebben mászok a száraz szabályok közé. Tehát a kvalifikáció az megtörtént. Értelemszerűen aki a hányadik lett, onnan fog indulni. És 2 versenyt fogunk látni. Az első futamon kötelező kiállás, tehát kiállás nélkül teljesíthető. Illetve a második futamon egyébként majd az első verseny befutási sorrendjének alapján fognak felállni a rajtrácsra, és az első 8 helyezett fordított sorrendben fog elhelyezkedni. A szabályok változatlanok, tehát ugyanúgy nem kötelező a kiállás. Ergo, ha minden jól megy, akkor nem muszáj boxba jönni az emberkéknek, kivéve hogyha nincs fizikai sérülés az autón. Hát remélhetőleg nem fognak ilyesmik keletkezni, mert ugye mégiscsak 27, ami időközben megnövekedett, és ha minden igaz, 29 autó foglalt az állít Hockenheimben. Elképesztő. Remélhetőleg a rajtnál nem lesz gond, és szépen el tudnak jönni. És az, hogy 29 ember Formál 3-as autóval is itt Hockenheimben ne tudjon izgalmas 2 futamot produkálni, azt nem hinném, úgyhogy izgalmakban biztos lesz részünk, nem is kevésben. Én magam is próbáltam a módot. Nem olyan könnyű, kell idő, míg ráérez az ember, de ha ráérez, akkor nagyon szépen lehet vele menni. Lehet határon autózni, szerintem brilliánsokat lehet csatázni. Ugyanúgy a versenyzőknek is elképesztően élvezetes így ebből a szempontból a mód. Viszont ha megindul, akkor nehéz produkálni, mármint úgy, hogy megfogni az autót. Pontosabban meg lehet, de azzal elég sok veszít az ember. Főleg egy ilyen szoros mezőnyben, úgyhogy megpróbál minden versenyző biztos majdnem a határon autózni, de azért mégis csak hibátlanul. De hát ez minden egyes versenyen ez a céljuk. Még egy plusz nehézségi fok az is, hogy szinte semmilyen segítség nincsen megengedve a versenyzők számára. Tehát meg kell kihozniuk maguknak a maximumot, hogy tényleg, ha csak egy kicsivel hamarabb is adnak gázt, már meg is forgott az autó. Ez még szerintem plusz koncentrációt vesz igénybe. Tehát ahogy látjuk, a legtöbb embernek sikerült megbirkózni ezzel is. Elvileg 2,5 perc van még hátra a bemelegítő edzésből. Láthatjuk, ahogyan a versenyzők készülnek a futamra. És akkor szerintem a csapatfelállásokat elmondhatnánk. Az első csapat az a Leicold Racing, bár minden egyes csapatban 3 versenyző versenyzik, illetve vannak privátok is, privát versenyzők. Felsorolom a csapatokat. Az első csapat az a Leicold Racing, azt a címvédő Nagy Zsolt alkotja, illetve csapattársai Báldi Gergő és Gályár Balázs. A 7up Racing teamet Nagy Dávid, Zsupanek Bence, illetve Dani Bálint alkotják. Az MMG Racinget Illés György, Holdanf Márk, illetve Szűcs Máté. A TMB Netrex GP-t Csuti Zoltán, Varga Péter, illetve Kóbori Zsolt fogják alkotni. A Manian Charm Racing Team
pénzügyi meg egyéb problémák miatt nevezett, bár nem tud rajta állni. És ahogy látom, egyik pilóta sincs itt. A Racing Zone Team következő, amelyet Molnár Attila, Kis Dániel, illetve Kulcsár István alkotnak. A Fulmer Racing Teamből Fulmer Csaba, Fulmer Zoltán, illetve Dalanics János fog indulni. PSRL Hair Racing Teamet Kunádán, Barabás István, illetve Mánditi István alkotják. A Pepsi Racing Teamben csak 2 pilótát látok. Itt akkor még onnan van egy üresedés. Itt Tóth Dániel és Szűcs Robert versenyeznek, illetve van Bernhard Gábor, aki nem privát, de egyedül van a Jarraki motorsportnál. Onnan ő is keresne csapattársakat. A H4 Racing Teamet Bognár Ádám, Báder Benjamin, illetve Tész Dániel alkotják. És még mindig nem értünk a végére. A Catalunya Racing Teamben Udvardi Mártin, Székely Attila, illetve Szakács Bence versenyzik, illetve a Lotus Experience-nél egyedül van Tepicki Péter. Privátok pedig Lengyel Norbert, Kis Dániel, Héger Gábor, Zimmer Gábor, Szabadi László, Kunár, Szijjártó Krisztián, Molnár Dániel, illetve Nagy Szilárd. Közben, hogy így soroltad a nevek, letelt a bemelegítő edzés. Mindenki az utolsó próbálkozásokat teszi a rajtra, illetve a teli tankolt autó megszokására. Tovább is szaladtak a versenyre. Mindjárt kezd. Az első verseny 25 perces lesz. És Nagy Zsolt már kezdi is a felvezetőköt, és akkor mondjuk el még egyszer egy sorrendet. Szép számmal állnak a rajtrácson. Tehát akkor Nagy Zsolt indulni a polpozícióból. Mögötte Varga Péter fog indulni. A második sorban Bernhard Gábor, illetve Molnár Attila lesz. Az 5. helyen Zsubanek Bence. A 6. Pintér Roland. Majd mögötte Nagy Dániel, illetve Dani Bálint. Jön a 2 7-up-os kocsi. A 9. 10. Csuti Zoltán, illetve Szűcs Roland lesz. És a további emberek pedig Kis Dániel, Illés György, és ezen inkább csak a vezetékneveket mondanám, mert egyelőre még nem tanultam meg a keresztneveket, és hülyeséget nem akarok mondani. Nagy a mezőny. Tehát a 13. helyen van Molnár, 14. Szakács, továbbiak pedig Kulcsár, Teplicki, Dániel, Szűcs Máté, Fulmer Csaba, Dalanics János, aztán Székely Attila, Fulmer Zoltán, Kunádám, Tész Dániel, Kis, illetve Kun Ákos. Remélem nem töröltem fel a 2 kunt. És Barabás 27. helyen. A 28-on Mánditi István, 29-en Zimmer Gáb, és a 30-on, azaz az utolsó rajtahelyen pedig Holland Márk fog indulni. Tehát kereken 30-tól fog ma itt elindulni Hockenheimben. Az első néhány sor már el is foglalta a nagy kockát, már csak az utolsó brigádra várnak. Hamarosan kezdetét veszi a verseny. Remélhetőleg egy igencsak izgalmas verseny nézünk elébe.
és ebben a pillanatban is rajtolt a mezőny. Az ilyen menők viszonylag jól kapták el a rajtot, de ott a 3., 4. és 5. helyen már most elindul egy viszonylag nagy csata. De nagyon pörögnek a kerekek. Hú, hátul már szárnyak is törtek, és Csuti Zoltán forog meg a középmezőnyben, és itt többen is belementek, és jól látom, Mest is lesz. Elől pedig Zsupanak Bence volt az, aki keresztbe elment az autó, de szépen meg tudta fogni. Közben az 5. helyen Pintér Rolandot Báli. 27 autó. Ó, közben kaptunk egy 20, restartot. 30 autó azért nem tud könnyen eljönni. Restartot is kirendelt az admin. Hogy újból neki fognak futni a rajt procedúrának, remélhetőleg most már több sikerrel. Ó, jó nagy füstölés volt itt a mezőnyben a rajt előtt, illetve után is. Nem mindenki füstölt, nem csak... De igen, inkább a mezőny első felmelt többet át rajtrácson. Azért az elsőnek például elég sokat kell várni, amíg a 30. fölér. Ez nem kis idő. Remélhetőleg az már most nem lesz restart, vagyis még több restart, hanem most már el tudnak jönni. Pedig azért láttam a mezőny vége elég komolyakat végez, majdnem összementek. Szerencsére elkerülték a balesetet, akkor újra melegítik, pilóták a gumikat, illetve a fékeket, majd próbálják hűteni, főleg elől. Egy újabb újraindás. Fura. Remélhetőleg most már nem lesz több újraindítás, és már tényleg el tud jönni a mezőny. Remélhetőleg a rajt után sem lesz annyira nagy, vagy esetleg semmilyen baleset, ami gátolni tudna versenyt. Hát VS-től nem dobtunk meg ennyi restartot, de hát 30 autó az mégis csak 30 autó. És még csak első voltam, majd rázódnak a srácok. Közben Kis Dániel maradt le a mezőnytől. Ő a 25. helyről rajtol, vagy rajtolna. Eléggé lemaradt a mezőnytől, lehet, hogy csak szeretett volna egy kis helyet szerezni ahhoz, hogy rendesen be tudja melegíteni a zaboroncsokat, illetve a féket. Minden esetre nem jó hír a mezőnynek, ugyanis nagyon sokat kell várni, de nem beírja a mezőnyt, úgyhogy szerintem ebben nem lesz probléma. Közben majdnem Nagy Zsolt fördült ki a nagy melegítésben. Az első helyről indul, hogy szerintem van rajta egy kis feszültség. Szerintem nem fog problémát okozni neki ez a teher. Remélhetőleg tartja ezt a pozíciót. Lehet, hogy kapcsolódott háta is. Hogyan néz, hogy az egyesek mit csinálnak, égnek áll a haja. Azért dobja el majdnem az autót. Na de hát most már remélhetőleg rendesen el fog jönni a mezőny. És
Nagy Zsoltnak se kell több izgulós felvezetőkört jönnie ott az élen. Holdanf már érkezik meg a mezőnyén, és azt hiszem mindenki beállt, és várhatjuk újra a lámpákat, és most már remélhetőleg baleset nélkül el fog jönni a mezőny. Na nézzük, benne áll mindenki a rajthelyén, Holdanf már az, aki kicsit igazított az autójára, nézzük, itt vannak a lámpák, nézzük elől ki, hogy kapja el a rajtot. Molnár Attila elég szépen jött el, de Zsupanek Bence is, Nagy Zsolt el fog jönni első helyen, ez nem kérdés, nagyon szépen. És micsoda kavar a középmezőnyben. Besorol a mezőny, itt elől úgy látom, hogy nincs gond. Nézzük a harmadik helyezett Bernhard Gábort mondjuk, aki nagyon nincs könnyű dolgokban, ugye előtte elég közel van Varga Péter, ő most tudja, hogy rá fog menni szélányékba. Nagy Zsolt egy kicsit meglógott, ez jó neki, bár most egy komplet mezőny jön ott mögötte. Bernhard Gábor az, aki közel van itt most Varga Péterhez, bár itt most kicsit lemaradt. A végtempója Varga Péternek nagyon jó közelített Nagy Zsolta, de nem tudja még egyelőre kifékezni, messze van meg, még hát sokban. Hát Zsupanek Bence az, aki nagyon szépen ráérkezett Bernhard Gáborra, és megpróbálta az előzés lehetetlen helyen. Természetesen nem is jött össze, és Molnár Attila az, aki nagyon közel rá is esett így már. És Bernhard Gábor tovább is ott van Varga Péter nyakán. Hagyjunk itt a második helyzet Varga Péteren. A 19. és a 20. helyzet között is kialakult egy... Jó, nem, megfor. Szerintem hagyjuk a mezőny hátulját, itt az elején nagy a meccs. Második helyzet Varga Péter. Folyamatosan érkezik Barnágban, és azt a egy kicsit elvégezi magát, és megkocolja Nagy Zsoltot, de szerencsére nagy baj nem lett legalábbis Nagy Zsoltnak, de ő viszont kipörgött a pályáról, és hát így most föl kell zárkoznia, nagyon nem lesz könnyű dolga. Na így viszont Bernhard Gábor egész nyugodtan mehet Nagy Zsolt nyakára, és nézzük a harmadik helyzet Zsupanek Bencére kapcsoljunk, akit Molnár Attila támad, nem kicsit ott van szorosan mögötte, és itt most talán az egyenes végén, hogyha jól tapad rá, már pedig jól tapad, esetlegesen megpróbálhatja a kifékezést, és ott van, be is ijeszt, és megpróbálja, és Zsupanek Bence rövidet fékezést, így egyelőre visszaveri a támadást. De hát most a hosszabb egyenes végén nem lesz könnyű dolga, és szélányéban biztos nagyon rá fog érkezni Molnár Attila. Bernhard Gábor kicsit messze van Nagy Zsolttól, nem hiszem, hogy utolérni, bár elég szépen szívja ő be a szélányék, de Molnár Attila az, aki most nagyon közel van Zsupanek Bencéhez, és belsőivel meg is fogja próbálni, de Zsupanek Bence megint nagyon rövidet tud fékezni, de most ott tudja tartani Molnár Attila belül az autót, és meg is előzi Zsupanek Bencét, és feljön a harmadik helyre. De Zsupanek Bence még nem mondott le erről a helyről, ott van a nyakán, és közben Bernhard Gábor is nagyon szépen ráért Nagy Zsoltra. Közben a 8., 7. és 6. helyen is egy elég szép csata alakult ki Csuti Zoltán, Nagy Dávid és Oliver Bálint között. Sőt nem, most már egy 4-es is kialakult. Roland Pintér, vagy Pintér Roland is hozzájutott ki az 5. helyen. Mert itt most a komplett mezőny csatázik, tehát itt szerintem nincs senkinek sem most nyugta. Nagy Zsolt egyelőre vezet, 2 kör telt el, sodul a célányesebb, Bernhard Gábor ott van nem messze tőle a második helyen. Molnár Attila meglépett kicsit Zsupanek Bencétől, és talán Bernhard Gáborig után tud eredni. Na nézzük, mondjuk a 6. helyzet Csuti Zoltánra váltsuk, aki előtt Pintér Zoltán most egy kicsit elhagyta a pályát, mögötte pedig Nagy, aki támadja, és külsőjében már ott tartja az autót, és Pintér szélányára elég szépen ráközelít. És nagyon szoros lesz itt a féktáv, hármai közül nézzük, ki fog itt kijönni jól. Egyelőre maradt köztük a sorrend, de itt most az egyenes végén érdekes lesz, hogy ki hogy fogja egymást támadni. Csuti Zoltán szélányéba Pintére nagyon szépen rájön, de Nagy és Dani Bálint is érkezik ott negyedikként mögöttük. Azt a mindenit 3 autó lesz itt most egymás mellett féktávon. Szerintem egy Dani Bálint fogja a legjobbat húzni. Tovább csúsznak. Csuti azt a mindenit 3-an fordulnak a visszafordítóba, úgyhogy egymáshoz nem érnek. Csuti Zoltán és Pintér Roland van egymás mellett, a 2 7-upos mögöttük. Fú, mi lesz itt még? És nézzük, hogy Csuti vagy Pintér lesz most előrébb, és egyelőre úgy hiszem kicsit összeér a 2 autó, és Nagy Dávid az, aki most ezt kihasználja, és Pintér mellett elmegy. Közben megérkezik Dani Bálint is.
aki lehet, hogy megelőzik, nem tudta megelőzni Pintér Rolandot. De most Nagy Dávid támadni tudja Csuti Zolit. Hát igen, ez a 4-es, ez folyamatosan egyben van. Szolgáltatja nekünk az izgalmat. A harmadik helyzet Zsupanek Bencére váltsunk, akire megérkezett Molnár Attila nem kicsit megérkezett. Az előtte voltak, ezek szerint hibázott Molnár Attila, és Zsupanek Bence visszaelőzte. De ugyebár már tudjuk, hogy Molnár Attila gyorsabb, és most ott is van mögötte, vagyis már mellette szorosan. És itt alig, hanem ki fogja fékezni, a háttérben láthatjuk, hogy ott négyen elég szépen el vannak egymással, és Molnár Attila ki tudja fékezni Zsupanek Bencét. Na de most lehet, hogy vissza tud támadni Zsupanek Bence, sőt, közel van hozzá és szélárnyékba. Elég szépen húzza is őt be, és már ott van a belsőjével. Közben a második helyen Bernhard Gábor próbál megelőzni Nagy Zsoltot, óriási szélárnyékot fog, de nagyon óvatosan bánik Nagy Zsolta. Vélhetőleg egyiküknek sem jönne egy tudázás, esetleg egy plusz box kiállás. Betervezve. Nem, ott nagy volt a sebességkülönbség, de Bernhard Gábor okos. Hosszú még a futam, és nem akart kockáztatni, és nagyon jól tette. Közben mögöttük a harmadik helyre visszavan Molnár Attila, és sikeresen vissza tudta előzni. Bocsánat. Fordítva, Molnár Attila megelőzi Zsupanek Bencét. De szerintem ő ebben nem fog felnyugodni. Na majd most Zsupit, most nagyon szépen ott lesz mögötte, bár ez ráment a rázókörre, azt a mindenit, hogy hozta át itt az autót. Pillanata sem szállt le, a gázol pedig azért elég komolyan. Ott átment füvölrázó kövön megugratón, és még 2 pontfust is majdnem elcsapott. Ez a rázókör, ez nagyon be tudja húzni a versenyzőt, hogyha nem figyel oda. De és most Zsupanek Bence szélárnyékból bevágodik belsőjével, és itt most nem lesz kérdés, hogy elmegy Molnár Attila mellett. Ez nem kérdés, nagyon simán ott van előtte Molnár Attila, pedig visszapróbál támadni vissza! És kicsit összeérnek, és egymás mellett gyorsulnak ki, de Molnár. Óriási csata Csuti Zolt között. Maradjunk egyelőre itt a harmadik helyért, ölik egymást konkrétan Zsupanek Bence és Molnár Attila. És külsőjéből próbálkozik most Zsupit, hát itt egyelőre ez nem jött össze, de még mindig ott van szorosan mögötte. És centiről centire itt szerintem nem fogja megpróbálni, okos, úgy van. És itt is meccses lenne, bár Molnár Attila kicsit lecsúszott, de nem, itt nem lesz lehetősége. Szélegyenes végén is nagy őrület lenne, úgyhogy gondolom, hogy az első kanyar utáni egyenes vég lesz nagy esélye Zsupinak, addig ki fog válni, addig rá fog akaszkodni. És jól csinál. És mögöttük a 4-esből egyébként nagy az, aki meg tudott lógni és közelít feléjük. Lehet, hogy utol fogják őket érni. Na nézzük, Zsupanek Bence, hát nincs közel, és nem kéne itt megpróbálni, úgy van, nagyon jó. Az a hosszú egyenes lesz nagyon jó. És a hosszú egyenesből megint olyan szélárnyék lesz, hogy simán el fog tudni menni mellette, viszont Molnár Attila jobb végtávot fog tudni venni, úgyhogy utána szerintem maradni kéne a belső ilyen és azt védeni, mert nagyon akkor ugyanúgy vissza fogja előzni, mint az előző körben. És sikerült is. És össze is érnek 250-nel lazán, ez nem semmi, és most Molnár Attila nem tud visszatámadni. Zsupanek Bence elrontja. Közel van, de ez ennyi volt. És sajnálom találtam, hogy Bernhard Gábor pedig lemaradt Nagy Zsoltól. Zsupanek Bence nagyon hamar tudott jönni Molnár Attila mögül. Szerintem ez segítette ahhoz a nagyon viszonylag könnyű előzéshez.
És továbbra is a harmadik, negyedik helyen Zsupanek Bence és Molnár Attila beteszi, és hát itt nem nagyon könnyű az előzés, nem is jön össze neki. Mögött egyébként Dani Bálint volt az, aki dettó megnézte, hogy milyen a füvön ez az autó. Rájött, hogy nem buli. Szerencsére épségbe vissza tudta hozni. Gázelvétel nélkül. És Molnár Attila az, aki Zsupanek Bence, megindul az autó, és szerencsére megfogja, de Molnár Attila elmegy mellette. Vagy az, aki most így itt hozzájuk. Ebből megett egy szép. Ha nézzük mögött, mondjuk a 7. helyezett Dani Bálintra kapcsoljunk, aki mögött Pintér Roland. Zsupanek visszatámad, megtámadja Molnár Attilát és visszatámadik a elrepülés után. Nagy Dávid, hát figyelj az eseményeket, de hogyha így folytatják, akkor szerintem néhány kanyaron belül meg fog érkezni rájuk ő is, és bekapcsolódik a partiba. Ó, és közben Csuti Zoltán megint megforgott. Csuti Zoltán ezzel visszaesett a 10. helyre. Pedig már viszonylag jó helyen a 6. Na nézzük az pedig egy sorrendet is, hogy ki alá körülbelül, mert Nagy Zsolt vezet. Bernhard Gábor a második, a harmadik, negyedik helyen Zsupanek Bence és Molnár Attila az, akik meg körök ott csatáznak. Nagy az, aki közelít rájuk az 5. helyen. Aztán a 6., 7. helyen T. Roland és Dani Bálint áll. 8. helyen áll Varga Péter, az az Kicsit hibázott Zsupanek Bence és Molnár Attila áll. Szűcs a 9. helyen, én így mögötte Csuti, az aki a 10. és őt támadja. És ez az első 10. És ahogy nézem, eddig 27-en versenyben állnak még. Ugye a további 17 versenyzőt most el nem sorolom, mert csaták azért vannak. Például a 3., 4. helyen Zsupanek Bence és Molnár Attila az, akik egymás mellett vannak szorosan. És most Molnár Attila van szélárnyékban, de ez neki olyan sokat nem segít, de most belső íven meg fogja próbálni az előzést. És nagyon szépen egymás mellette is fordulnak. És a kigyorsítás az körülbelül ugyanolyan volt részükről. Folyamatosan megy az adókapok közöttük. De most Zsupanek Bence lesz belső íven. De utána meg Molnár Attila lesz belső íven. De nem tudja már tartani. Molnári Zsupanek az, aki most egyelőre a 3. helyen ott van. Nagy Zsolt pedig egyelőre távolodik el. És Molnár Attila elrontja. Molnár Attila nagyon forró felüljen próbált előzni. És meg is lett az eredménye. Ugyanis visszaesett az 5. helyre. Nem, azt néztem, hogy Pintér Roland támadó közelségben van-e. Még messze van tőle. A 8., 9. helyen Varga és Csuti, illetve Szűcs csatáznak 3-an. Akkor nézzük is a 8. helyzet Varga Pétert, akit most Csuti gyepál nem kicsit, illetve még Szűcs is ott van bónuszként mögöttük. Na nézzük, Csuti az, aki nem akarja megelőzni Oldment, hanem tolta. De így se tudtak el szakadni Szűcstől. A két Seven Up-os egymásra talált a 3. és 4. helyen. Úgyhogy Zsupanek Bencének egy környugta nincsen, ugyanis valaki folyton ott lieg a nyakán, és próbálja megelőzni.
Varga Péter az, aki elképesztőt autózik, úgy megy el az autója keresztbe és meg tudja fogni. És most már Csuti meg is előzi. Ezt már ő sem bírja idegileg volt bent nézegetni, hogyan csúszkál alatta az autó. Inkább elment mellette, és még Szücs is megérkezett oda. Már nézzük, akkor a harmadik, negyedik helyen. Nagy bejelentkezett a harmadik helyen. És Zsupanek Bence az, aki most ennek nem örül. Már csapattársak, úgyhogy elvileg vigyáznak egymásra gyakorlatilag. Pedig centiről centire autóznak egymástól. Nagy nem kockáztatott, és szerintem jól tette, ugyanis itt most a 21-esben talán jobb lesz a lehetősége, szélányékból kiúzódik és külsőjéből fog próbálkozni, de kevés. Zsupanek Bencének jó a végsebessége. Zsupanek Bencének jó a végsebessége, és Nagy Dávid már a határolót eléri. Készlet 252-nél azt mondja ez az autó, hogy nem is tölj többet, ennyit bírok, szavasz. Zsupanek Bence pedig örül a markába, mert így vissza tudta venni ezt a támadást. Így nem lesz olyan ez az előzés. Első-második helyen Nagy Zsolt és Bernhard Gábor pedig továbbra is holt nyugodtan autózgatnak. Nagy Zsolt óriási előnyöt szert. Bernhard Na Gábor nézzük, is. 6. helyre kapcsoljunk Dani Bálintra. Kicsit átebb is nézzük, akire pedig Pintér Roland érkezett meg. Csak hogy nehogy már csak zöld autókat nézzünk, hanem nézzünk egy zöldet, amint egy fekete ráérkezett. Ebben a Racing Team összes versenyzője óriási csatát vív. Ugye, csapat 2 egymással. Egy másik. Na és kicsit most Dani hátrébb. Bálint hibázik, és Pintér Roland jön be mellé, és belső íven valószínűleg ki fogja tudni fékezni, hát ez egyelőre simán megvan. A kérdés az, hogy vissza tud-e támadni Dani Bálint. Közben Nagy Dávid körbeautózta Zsupanek Bencét, és így följött a harmadik helyre. Zsupanek szerintem a célegyenes, vagy a hosszú egyenes végén vissza fog támadni, igen. Már Nagy Dávid mellett van. Mint tudjuk, hogy neki nagyobb a Zsupaneknek nagyobb a végsebessége. Igen, vissza is tudja venni a pozícióját. De ezzel még nincsen vége az akciónak. Ugyanis Nagy Dávid nagyon közel van hozzá, és lehet, hogy itt vissza is tud próbálkozni. Nem, nagyon óvatosan csinálják a fiúk. Nagyon szépen. 7 perc van még által is továbbra is Nagy Zsolt. Hát lassan már ágyaz magának az élem. Szerintem már lassan álomvilágban van. Kék Facebookos autójával. Bernhard Gábor is ugyanezt teszi. Hát az eleinte úgy tűnt, hogy ők együtt berendeznek egy francia ágyat és egymás mellett vannak végéig. Nem aludni, hanem izgalmasan csatázgatni, de Bernhard Gábor leszakadt tőle. A harmadik, negyedik helyen továbbra is a két zöldség elég komolyan egyben van. Zsupanek Bence és Nagy Dávid. Elképesztő. Tényleg ma ez a csatáznak. harmadik és negyedik hely a legkeresettebb a pilóták körében. Zsupanek Bence szinte végig tartotta, és most is tartja. Még van hátra egy kis idő. Úgyhogy lehet, hogy Nagy Dávid még meg fogja tudni előzni. Na és most Nagy Dávid nagyon ott van, harmadik, negyedik hely továbbra is. Zsupanek Bencének viszont nagyon jó a végtempója, így nem tud vele mit kezdeni. Féktávon próbálkozik, Zsupanek Bence blokkolósan lecsúszik az ívől, és ez így és így volt, meg is jó? tudja előzni. Mert Nagy Dávid fel is tudott jönni a harmadik helyre. Hát Zsupanek Bence nem bírta nyomást. Az nem, jött egy isteni hang az operatőr kollégától, de rossz volt. 17-18-at nézünk, nem 18-19-et. Kulcsár és Illés az, aki csatázik. Egy kicsit hátrébb is nézzünk, és Kulcsár belső íven egymás mellett van Illéssel, és Illés a kigyorsítással játszik, és ez egyelőre jó. Közel van hozzá.
Ár Kulcsár kicsit elhúzott, na most talán szélárnyékból, és hogyha így belső íven tudja tartani, de Kulcsár védi a külső ívet, a nézők külső ívről Íves meg tudja előzni nagyon szépen. Mind a ketten megtudtak. Megfogja. Az de szép manőver volt mindkettejüktől, és nem mentek össze. Nagyon szépen megfogták az autót, viszont eltávolodtak egymástól. Úgyhogy nézzünk előrébb, mondjuk a 7. helyezett Pintére váltsunk, akit Varga Péter és Dani Bálint támadnak. Pintér egy kicsit elhagyta a pályát, de visszajött, és Varga Péter ezt kihasználja, már ott van mellette. És úgy néz ki, hogy most sikerül is elmenni, és nem csak hogy Dani Bálint, hanem Szűcs is megérkezett mögötte. Fú, itt a 7., 8., 9., 10. helyen mi van. Na és most, ami itt lesz a féktáv végén, az nem lesz semmi. Pintér Roland Varga Péter szélárnyékában nagyon otthonszorosan már kijön mellé, Dani Bálint is Varga Péter szélárnyékát fogja. Na most hárman lesznek egymás mellett. Na és hármójuk közül most ki lesz a legjobb? Dani Bálint próbál a legrövidebbet fékezni, és bejön neki, nem? Varga Péter tudott itt eljönni a legjobban, és Pintér Roland meg elfékezte tőle maradt, és Szűcs így meg tud előzni. Tehát Varga Péter a 7. és 8. helyen mögötte Dani Bálint, Szűcs Roland pedig a 9-en ott van szorosan mögöttük. A zöldségek 3., 4. helyen továbbra is gyepálják egymást, Zsupanek Bence és Nagy Dávid. A 14-es. Egyelőre maradjunk itt a Varga Péteréken. Közben a 14 és 15. helyen Holdanf Márk és Talanics János csatázik egy óriásit. Egymás mellett a két autó, már a harmadik kanyarlótahó, és Holdanf Márk, Talanics János volt az, aki Kavicságyba repült. Közben Szűcs Máté megérkezett Holdanf Márkra. Holdanf Márk is elrontja, és Szűcs Máté meg tudja előzni őt is. 17., 18. hely továbbra is Illés és Kulcsár. Illés kicsit elhagyja a pályát, és összevenjenek egy kicsit Kulcsárral. Nagyon jó reflexel próbált kitérni előre, de így elindult az autó, miután a rázókörre ment, és így Szakács az, aki leelőzte, de aztán lecsúszott, és egy kicsit összeérnek, és itt most nagyon szépen együtt vannak. Na nézzük, Kulcsár és Szakács. Szakácsnak milyen frankó festése van. A 9-8 nagyon sok volt, és hát fal az, hál' Isten, nincs. 9., 8. és 7. helyen volt egy óriási küzdelem a szokásos helyen. Egymás mellett volt a 3 autó. Hát majdnem. De 3-an kiestek a versenyből. De sikerült megvédeni mindenkinek a pozícióját és versenyben maradni. És Dani Bálint a 8. helyen Varga Péter mellé érkezik be. Nem. Ó, és megcsúszik! Dani Bálint a Kavicságyba repült. Hát Dani Bálint belekóstolt a sódárban, nem jött be neki szerintem. 10. helyre repítette. Az elején Nagy Zsolt pedig már nem tudom, szerintem a nézőket számolja, lelátom, vagy a felnőket, vagy a fákat, de néha már bele hibázgat. Hát mondom, mert szerintem már alva jár, vagyis alva vezet. Előnyben már 5 másodperc. Gáborral szemben, és harmadik negyedik helyen igen, Nagy Dávid és Zsupanek Bence csatázat továbbra is, és Molnár Attila van mögöttük nem messze. És a féktávon Zsupanek Bencének megint nagyon bedokkol a kerekei, és Nagy Dávid visszaelőzi. Zsupanek Bencének óriási leszítő ereje van. Nem, pont fordítva. Pont ez az, hogy nem már elég nagy. Igen, Nagy Dávidnak van viszonylag nagyobb leszítő ereje. És Nagy Dávid elsőjében, és Nagy Dávid viszont most belső lesz, és ez így jól fog kijönni neki. És már csak 1 perc van hátra. Hamarosan még, és itt 3-an óriási utolsó percet fognak futni itt a harmadik helyre a dobogó legalsó fokáért egymás mellett. Molnár Attila is nagyon megérkezett. 7 appos, lájkos van, és Molnár Attila is ott van mögöttük. Oj, de szépen egymáson, na 3 kocsi.
Óriási csata a végére. Szerintem már a gumik is fogytak. Már majdnem Dodge Party lett itt. Kicsit kocsolgatnak, de ez még mondjuk belefér. Csoda, amit ezek az autók kibírnak. Kár, hogy a valóságban ez nem így van. Nekem van egy Nézzük, olyan, a Bence belső íven visszalőzi Nagy Dávidot. nekem van egy olyan megérzésem, hogy Molnár Attila lesz a nevető harmadik. Ugyanis már meg is támadta Zsupanek Bencét, meg is előzte, és lehet, hogy Nagy Dávidot is, lehet, hogy két léjet ütött egy csapásra. Ugye tudjuk, hogy Zsupanek Bencének nagyon kicsi a leszorító ereje, ez egy nagyon jó végsebessége, és bepróbálkozik Molnár Attila a harmadik helyet, és ott tudja tartani az autót, de ez nem elég. Érdekes pont, akire nem jutottunk, Molnár Attila megérkezik a végére, és óriási csatába keveredik két szemelapos autóval. És szoros a csata, de közben Nagy Zsoltéknál, meg Berhal Gábornál szól az ébresztő óra is. Ők kelnek fel az álomból. És kapcsoljunk az ére Nagy Zsoltra. Nézzük meg ezt a pillanatot. Aki az utolsó kanyarba érve, brilliánsat versenyezve, hatalmas előnnyel, több mint 5 másodperccel megnyeri a szezonnyitó VSR Formáros Bajnokság Hockenheimringi első futamát. Molnár Attila nagyon jó kigyorsítást vett Molnár Attila. Nagyon szoros. És elképesztő, amit itt 38 futott ez a ezeret. három srác. 38 ezeret volt a 3. és 4. helyzet között. Nagy Dávid lett végül így a harmadik, Molnár Attila a negyedik és Zsupanek Bence az ötödik. És Csuti Zoltán végül csak összehozta a 6. helyre, pedig ő már volt itt mindenhol ezen a futamon. Szerintem már biztonságiak is rászálltak, hogy fizesse ki a VIP-jegyet, mert már majdnem a lelátón is volt, de még így is a 6. helyre bejött. Varga Péter lett a 7., Szűcs Robert a 8., Pintér Roland a 9., Dani Bálint a 10., Címmel Gábor 11, 12, Kunáldán 13, Molnár Dániel 14, Holdanf Márk, 15, Szűcs Máté, 16, Dalanics János, 17, Illés György, 18, Kulcsár István, 19, Kis Dániel, 20. Szakács Bence, 21. Fulmer Zoltán, 22, Dániel Gábor, 23, Tész Dániel, 24, Fulmer Csaba, 25, Székely Attila, 26, Teplicki Péter, 27, Kunákos, 28, Barabás István, 29, Manditi István, és 30. Kis Dániel. És a második futamra pedig akkor az első fordítva áll föl, tehát a pole pozícióból Szűcs Robert fog indulni, mellette pedig Varga Péter. Harmadikról Csuti Zoltán, negyedikről Zsupanek Bence, ötödikről Molnár Attila, aztán Nagy Bernhard Gábor és Nagy Zsolt. Többiek pedig onnan, ahol beértek. Holdanf már óriás versenyt futott, ugyanis az utolsó helyről rengeteget javít a 14. helyen ért célba. Szerintem ameddig beeditálják a rajtarácsot második futamra, addig egy kis lélegzetvételnyi szünetre elmegyünk. Kis reklám, maradjanak velünk, hamarosan jövünk vissza a második futamban.
Újra itt vagyunk. Az első futam után újra a formába kapcsolódtunk be. Még a második futam előtt is nyílik egy kis lehetőségük a versenyzőknek, hogy állítsanak valamit a beállításokban, amit esetleg nem találtak jónak az első futamon. Pillanatokon belül el is kezdődik a verseny. Ja, ami érdekesség, hogy az első 8 sorrendben indul, és a többiek pedig az előző futam befutási sorrendje szerint kell rajtolni. Egy perc van még hátra a bemelegítő edzésből, de vélhetőleg már nem fogják megvárni az egy perct a versenyzők, és pillanatokon belül már szállnak a rajtrásra. Közben itt írják a chatben, hogy a rajtsorrendelek is problémákat. Már ennek is tovább a következő edzésre. És sikerült a verseny játékon belül az, hogy volt egy kis probléma a rajtsorrenddel, de sikerült megoldani. Már a versenyzők nagy részre a rajtráson áll, vár a felvezető körre. Nem. Újraindították és visszarakták újra bemelegítő edzésre a futamot. Tehát, hogy tényleg nem volt rendben valami a sorrenddel. Attention grid, will all non-essential personnel leave the grid now. Most már elméletileg minden rendben van. További is ment a verseny. Cseten is jó hangulat a pilóták közt, Attila Molnár nem identitását megtudhattuk. Többiek nyugtázták. És kezdődik a felvezetőkör. Az első 8 fordított sorrendben indul, hogy most már elméletileg Nagy Zsolt nem fog olyan nagy nyugalomban autózni, mint az előbb. Vagy lehet, hogy itt az érrel, és kerül nyernie. Azért itt vannak előtte jó páran,
akik ezt fogják tolerálni szerintem. Pontosabban 7 vannak előtte. Ugye már fordított sorrendben indulnak, legalábbis az első 8 helyezett. Így az éről, vagyis a polpozícióban majd Szűcs Roland fog indulni. Mellőle Varga Péter, aztán a második sor Csuti Zoltán és Zsupanek Bence fogják alkotni. A harmadik sorban Mollár Attila és Nagy Dávid fog indulni. Majd a negyedik sort Bernard Gábor és Nagy Zsolt alkotják. Kíváncsi leszek rájuk, hogy mennyire tudnak majd felzárkozni, pontosabban ismételtem mondjuk a mezőny elejére ugrani. Össze fog ez jönni nekik, ez nagy kérdés. Előttük 6 autó van, elvileg sokkal gyorsabbak, akkor összejöhet nekik. Hát azért akik előttük vannak, azok sem lassú emberek. Zsupanek Bence a negyedik, erről érdekes lesz majd a nagy végsebességével. Mire lesz képes. Ez egy hátsó egy kicsit leszakadozott a többiektől. Nézem, 12. elmúlának, mert érdekes autója van. Olyan színvilág, mint hogyha szétesett volna a grafika szerfaktorba. Egy találó. Mindenki elfoglalta a helyet a rajtrácson. Nézzük, Szűcs Robert meg tudja tartani a vezető pozícióját a rajt után. El is jön a mezőny. És viszonylag jó rajtól. Ott a háttérben. A háttérben volt egy kisebb rekedés. Eddig viszonylag tisztán el is jött a mezőny. Akkor nézzük is az első helyzetet, nézzük, ugyanis Szűcs Roland vezet, de most nagyon keményen rajta van Varga Péter, Csuti Zoltán és Mollár Attila is közel vannak hozzá. Négyen elképesztő tempóban, Csuti nagyon szépen gyorsul szélelnébe, hárman fognak egymás mellett fékezni. Hát, hogyha egy Csuti elfordul az első helyen, akkor kalapot emelnek, de nem. Oldman lesz az, aki jó, hát Varga Péter, Csuti óriási kigyorsítást vett. És a következő kanyar fog kedvezni. Igen, és tud jönni elsőnek. Csuti óriási támadást indít meg. És sikerrel. Ugyanis az én ráállt, és nem is nagyon van mögötte Varga Péter támadó pozícióban. Hát csak mindjárt letudja a pályáról, hát azért még rajta van. Hát csak úgy mondom, hogy nem azon, mint az előző versenyen, hogy kerékletéken is akkor úgy értettem. Azért csapattársak azért csak nem szeretnének kerékpacsizni, azért vigyáznak egymásra. Az előző futamhoz képest még az is egy nagy különbség. Közben Bernhard Gábor kiforgott. Szóval az előző futamhoz képest az is egy nagy különbség, hogy most nem 25 perces a verseny, Micsoda, Bernhard Gábor kiforgott és ilyen nyugodtan mondod? Bernhard Gábor, aki a második volt az előző futamon, ilyen nyugodtan van, 20. helyre jött vissza, azért az nem kis veszteség, bár mondjuk most biztos elképesztő felzárkózásban fog kezdeni. Újjaj, elől itt már valaki, Mollár az, aki a pálya szélén van. Mollár? Ja, de nem az Attila, hanem a Dávid vagy Dániel. Hát tényleg. És már így kapcsolgatom előre mondom. Ajaj. Ez mint az első hármas már.
viszonylag leszakadt a többiekhez képest. Javítom magam, Molnár Dániel volt az. Molnár Dávid nincs a mezőnyben. Ám moda képzelgéseim vannak, hopp, meg repülőszárnyak. Dani beállít a sóderágyban a 19. helyen és vége a versenyének. Hát pedig mekkorát utott az első futamon, de hát ez így most nullázás lett. Közben lehet, hogy itt az első két helye a Varga Péternek és Csuti Zoltán komponálásának lehet, hogy az lesz a vége, hogy Molnár Attila a végén mind a kettőiket megelőzi. Csuti Zoltán el is véti a féktávot, de ez még nem volt elég ahhoz Molnár Attilának, hogy meg tudja előzni őt, talán itt a hosszú egyenesben. De láthattuk az előző körben Csutinak is viszonylag alacsony a leszító ereje. De Molnár Attila így is. Csuti óriási féktávot vesz, meg tudja tartani a pozícióját. Közben mögöttük is zajlik az élet. Nagy Zsolt, Nagy Dávid és Szűcs Robert között. Szűcs Robert megelőzi Nagy Dávidot és így bejön az 5. helyre. De Nagy Dávid nem hagyja annyival a dolgot, vissza is támad és tudja szerezni a pozícióját. Hát nem csak, hogy vissza is, hanem szavasz van, tehát ő megy Nagy Zsolt után. De az a Nagy Zsolt után, aki már a 4. helyre jött fel. Míg Bernhard Gábor, aki második volt előző futamban, és úgy tűnt, hogy egyedüli ellenfele. Komoly kis partiban van itt a... Hoppá, megint az a színes autó volt a pályaszélén, gondolom Molnár Dániel. A 10. helyért harcol most Bernhard Gábor, aki már a 11-re jött föl, hát ő most elképesztő álmokfutásban van, és most zárkózik föl. És már Kis Dávid menet, hát azért itt még egyelőre nem. De közben a 3. helyen Molnár Attila bepróbálkozik Csuti mellé és összeütközik a két autó. Szerintem egy sérülés nélkül megúgy mind a két versenyző. A 3. helyen van Molnár Attila. Közben ott a háttérben azt néztem, hogy igen, Szűcs Robert kiforgott, aki az első helyről indult. A második futamban. A 6. helyről visszaesik a 12. helyre. Hát így Molnár Attila a 3. helyen lemaradt Csuti Zoltánról, de Csuti Zoltán az első helyért jelentkezett be újra. Ugyanis visszaérkezett Varga Péterre, és elkezdte támadni őt. Mögöttük is zajlik az élet, a két nagy között, Nagy Zsolt és Nagy Dávid, a 4. és 5. helyen. Nagy Zsolt elrontja, és így Nagy Dávid be tudott érkezni mellé, de ez nem volt elég ahhoz, hogy meg tudja előzni. Talán majd ott hátul a közkedvelt hosszú egyenesben megpróbálkozhat egy újabb előzési kísérlettel. Élet az bizony zajlik. Hát Nagy Zsoltot nem hagyja békén az a csúnya zöld valami ott mögötte. Nagygyal a volánnál. Közben a hát 10. helyen Zsupanek Bence följön a 9. helyre, 3-at előzve a célegyenesben. Óriási. Szerintem a célegyenes elején hiba. Várjunk, csak hová tűnt Bernhard Gábor? Bernhard Gábor kiesett azt a mindenit. Ma vele mi történt? Szegény Bernhard Gábor pedig szépet futott. Első futamon még úgy nézett ki, hogy az első helyért is sikerült. Hát végül is csatázott Nagy Zsolttal, de hát második lett. Itt meg lehet, második futamban nem volt sok szerencséje. Tehát ez a kiforgás hozzásegítette ahhoz. Néha te vagy a szélvédő, időnként, de te vagy a bugár. Közben Csuti Zoltán átvett vezetést, de elrontotta, úgyhogy visszaesett a 3. helyre. És Molnár Attila támadja a Pétert az első helyért. Mellé is tud érkezni,
De külsőjében van és a következő kanyar Varga Péternek fog kedvezni, de túlcsúszik és Molnár Attila szűkre tudja venni, de itt ezt nem lehet. Nem lehetett megcsinálni. Közben Csuti annyira visszaesik, hogy az 5. helyen találja magát. Tőle nem megszokottak ezek a bák. Csuti is lelépett. Csuti lelépett. Nem csak hogy találja, már nem találja magát konkrétan. Igen. Mondjuk neki gyakran vannak internet problémái. Viszont első-második helyen Molnár és Varga egymás mellett szorosan. És egyelőre Varga Péter az élen és mögötte Molnár Attila. És Nagy Zsolt időközben, akkor így már a 3. helyen áll. Hát pár a dobogó van megint, hát ez elképesztő ez a pali. Címvédő azért kitesz magáéra, nézzük Molnár Attila és Varga Péter egymás mellett, Varga Péter védi a belső évet. És kicsitás fog itt említani, de úgy néz ki, hogy oldal egyelőre jó. De azért Molnár Attila se volt itt semmi. Itt azért majd védeni kell a belső évet Varga Péternek, Molnár Attila kívülről fog valószínűleg próbálkozni, nem, mert szabadon hagyja a belső évet, de itt okos volt, Molnár Attila nem próbálkozott be. Nagy Zsolt pedig hatalmas léptekkel közeledik felé. Közben a 7. és a 8. helyen is óriási csata van. Szűcs Robert. De maradjunk az és első helyen, mert egymás mellett van az autó, hát nem igaz, maradjunk már itt, hát Molnár Attila elképesztő küzdelemben van Varga Péter mellett. És neki is megy, neki is megy. És már megint Nagy Zsolt. Hát honnan jött meg Nagy Zsolt? Nagy Zsolt nem csak, hogy felkelt álmából a futvégére, hanem konkrétan ledobta a pizsamát magáról. Tehát olyan elképesztő tempóban van, hogy már a 3. és mindjárt első lesz, tehát nem adok neki sokat. Reméljük, hogy és Nagy pedig mögötte követi szépen a 4. helyen. Varga Péter. Molnár Attila körbeadozta Varga Péter! Kívülről elment. Óriási iskolázást adott be Molnár Attila. És Nagy Zsoltra érkezik, Nagy Dávid kívülről támadja. Na a két nagy egymás mellett. És kék-zöld autó, kék az ég, zöld a fű. És egyelőre Nagy Zsolt a 3. Azt a mindenit, de most Nagy Zsolt, hogy Nagy Dávid van Nagy Zsolt szélárnyékában. Na nézzük a végtempókat, ez így. Molnár Attila aztán... Varga Péter onnan próbálja meg az előzést, elképesztő. De sok is és volt, lehet, ezt azért Nagy Zsolt is látni. Lehet, hogy Nagy Zsolt megtámadhatja őt. Lehet, hogy ezt nem kellett volna próbálni. Szerintem még Varga Péter nem nyújt bele abba, hogy elvesztett az első helyet és csak előre koncentrál. De minden más kizárt. Csak előre. Ja. Hát ez a 4 autó most nagyon együtt van, akármelyik nyerhet itt a végen. Elképesztő, ilyen szépen változgatnak. Sok kör van, még van 10 kör hátra. Ebből még bármi is jöhet. Egyelőre Attila Molnár van az élen, mögötte Varga Péter, 3. helyen Nagy Zsolt, 4. pedig Nagy Dávid. Mögöttük Szűcs Máté az 5. Illés a 6. helyen, szerintem nem kis meglepetés. Illés a 6. a szép tőle, Cimmer a 7. Szűcs 8, Fulmer 9 és Zsupanek Bence csak a 10. Zsupanek ebben a futamban eddig, és Tepicki Péter az, aki még szépet jön az első futamhoz képest, a 13. helyen autózik. Zsupanek Bence a bukótérben volt és driftelve majdnem megforgott, de nézzük inkább az élen a csatát, Varga Péter és Molnár Attilát, maradjunk már itt, tehát akkorát csatáznak, hogy az valami elképesztő. Egymás mellett gyorsítanak ki, Nagy Zsolt egyelőre vígan figyel, bár annyira nem vígan, mert Nagy meg Varga Péternek van a jobb íve! Varga Péternek jobb íve van. Igen, és meg is előzi. Közben jön Nagy Zsolt is. Nagy Zsolt egy kicsit lecsúszott az ívra. Így a másik Nagy Dávid is támadásba lendülhet. Egyszerűen Molnár Attila óriási támadást ad be.
Körülbelül ugyanaz a helyzet, mint Varga Péterrel egy körrel ezelőtt. Ó, és elrontja! Varga Péter elrontja! És Nagy Zsolt újra az érrel! Nagy Zsolt a második futamot is vezeti! De nem nyugodhat meg, ugyanis Nagy Dávid támadja. Ő volt itt most a nevető harmadik. Ez nagyon szép. De viszont itt Nagy Dávid. Nagyon furcsa sziklákat adott ki az autó, nem tudom miért ért le úgy az autó. Alja. Azt hittem, hogy megsérült. Egyelőre úgy tűnik, hogy nem. Elég szép beszidált alatt az autó, de megfogta, és most Nagy most ott van mellette. Eléggé határozottan be is tette. Nagyon szépen terelgetik egymást. Zöld órát az autónak. És Varga Péter elképesztő szélányékból, és onnan érkezik meg. Micsoda végsebesség volt Varga Péternek. És megelőzi mind a kettőt. Mind a kettőjüket megelőzi. De Nagy Zsolt nem hagyja annyi, és visszatámad. Vissza is tudott állni az érre. Varga Péter gyönyörűen rálta. Molnár Attila is megérkezik. Molnár Attila. Majdnem. De Varga Péter elrontotta az ívet, ezért Nagy Dávid körbeautózta és jön Molnár Attila is. Molnár Attila is megelőzi. Igen. Molnár Attila is elmegy mellette. Varga Péter most nagyot bukott. De visszatámad Molnár Attilának. Nem sikerül. Hát ez az első négy, ez fantasztikus csatát vív. És Varga Péter a lehetetlen helyen próbálkozott be, sikertelenül. De óriási előnye van már az első négyesnek, még így is, hogy csatában vannak egymással. Őket Szűcs Máté követi, aki hát egyedül autózik. Lehet, hogy a végére még ő is megérkezik. 7 kör van hátra a versenyből. A versenyzők Első négyre szépen fogacskázik. Most Nagy Zsolt az, aki menekül összebeszetten, és Molnár Attila érkezik közel Nagy Dávidhoz, aki mellébe érkezik. Hoppá, kicsit összeérnek, na most te vagy a fogó. De Varga Péter is közel van hozzájuk. Szerintem ő most inkább figyeli, és lehet, hogy elkezdett húdúzni most Varga Péter. Vagy jön a megtorlás, mert lehet, hogy őt is kihúdúzták az érről. Nem tudjuk, hogy melyik őjük volt. Nagy Zsolt eddig óriási versenyt fut. 8. helyről már az élen. Nem menjünk, mert első 4 helyezett, nagyon nagyot csatázik. Közben a 12. és 11. helyen Talanics János és Daniel Gábor között egy csata van kialakuló. Már mondjuk nem messze vannak egytől. Hát hagyjuk azt a kialakuló csatát, hát nem igaz, hát 4 ember egymás torkának esett az első 4 helyen, nézzük már őket. Elképesztő, amit csinál az a 4 srác, egyelőre Nagy Zsolt továbbra is az élen, ott van mögötte Nagy Dávid, vagy Dávid, remélem. Illetve Molnár Attila és Varga Péter. Molnár Attilának óriási végsebeke van, és látni mind a kettőjüket, óriási féktávot lett az első kettő. Tovább csúsztak mind a ketten, és Molnár Attila elfordul elsőnek! Nagyon szép volt! Harmadikra. Nagy Dávid nem hagyja annyiban. Támadja Molnár Attila. Gyönyörű csata. Aj, de szépen vonatozik ez a 4 autó. És most Nagy Zsolt ki. Nagy Zsolt autózni, Dávidot is sikerül is. Óriási féktávon lett itt Nagy Zsolt.
És Varga Péter is bepróbálkozik Nagy Dávidnál, de neki nem sikerül. Nem próbálkozik, ő vuduzik, negyedik erre. Szerintem. Meg reménykedik. Öt kör van még hátra a Na most Nagy versenyből. Zsolt, na most Nagy Zsolt, ott van külsőiben, és meg tudja csinálni kívülről. Közben jön Attila Varga Péter is! Varga Péter és Nagy Dávid. Nagy Zsolt, megindult az autó, és elképesztően szépen fogta meg, de Molnár Attila már merte van, és érkezik mind a kettő, mind úgy. Varga Péter mi lesz. Varga Péter a Na, és most rá lesz legkülsőjében. először az, hogy 4 autó egymás mellett. Nem. Nem férnek el. Nagy... Varga Péter! Vigyázz. Varga Péter elfordult első helyen. Nevető Óriási! negyedik. Varga Péter, most a negyedikről, most ő az első. Ez gyönyörű. És most Nagy Zsolt. Óriási. Ott van mögötte másodika, és most belsőben ott tartja az autót, nem húzza el, de Molnár Attila kívülről ezt nem Molnár Attila észre. körbeautónak! És mit csinál Molnár Attila? Kívülről elment, de nem hagyja magát Nagy Zsolt. Centiről centire, hopp, egy kis pofoszkodás is megy köztük. Na, de jön a másik, Nagy Dávid Varga is jön. Péternek bevált a vuduzás, és Nagy Zsolt és Nagy Dávid is megelőzi Molnár Attilát, de lehet, hogy nem. Nagy Dávid nem tudta megelőzni őt. Molnár Attila visszaáll a harmadik helyre. De így nézek hátra, de semmi csatát nem látok. Nem is kell, el van ez a 4 srác egymással. Most szerintem Nagy Dávid szorongatja a babát, meg szurkájátűvel, eszeveszettem. És tőle Ez egy óriási. rosszabb közülük. Molnár Attila megpróbáltik, de nem volt jó. Közben Nagy Dávid viszonylag jó kigyorsítást vett. Lehet, hogy most ő lesz a nevető negyedik. De mondjuk az előző körben az első kettőhöz képest sokkal közelebb voltak. Közben nézzük. Nagy Zsolt megpróbálja körbeautózni Varga Péter, de itt nem lehet. Itt nem tudja. Így megérkezik Molnár Attilára. Viszonylag minden ráhúzott. Nagy Zsolt külsőiben újra Varga Péter mellett. Most tudja tartani az autót, és most ez neki, és ez az év most neki fog kedvezni, és meg is tudja előzni. És Molnár Attila is. Ez gyönyörű. Nagy Dávid és kivezeti egymást a két autó, és Nagy Dávid is följön a második helyre. Nagy Zsolt az első. Varga és Molnár Voltak összemennek. Molnár Attila. Na most aztán föl kell, hogy zárkózzanak, ez így nehéz lesz. Szépen Most csendben szerintem- egyébként, hát mondjuk nincsenek túl közel Szűcs Máté és Illés mögöttük. Óriási csata. Kis nyugi van négy őjük közt. És Nagy Zsolt van az élen, ami nem jó nekünk, mert ő a leggyorsabb. De hát sok különbség mondjuk nincs köztük. A 9., 8. és 7. helyen egy óriási csata alakult ki. Bocsánat, 8, 9, 10. Zsupanek Bence. Ugye őt már az előző futamban nagyon sokat emlegettük, és újra előveszi versenyzői formáját. Óriási előremenetelbe kezd. Hulmer Csaba mellett sikerült elmennie. És így feljön a 8. helyre. Ó, és Fulmert meg is forog. Itt forog, és Szűcs Róbert megpróbálja megelőzni Zsupanek Bencét. Ha már oly sok ember bevált hosszú egyenes végi, majdnem visszafordítóban, és sikerül neki. Most már ő a 8. Hát itt most az eleje már viszonylag lenyugodott. Még lehet, hogy itt Molnár Attila még egy támadást fog intézni Varga Péterhez. De lehet, hogy
Nagy Dávid sem fog Támadás, belenyugodni mindjárt ebbe a... leszedi a fejét, ott van rajta Teljesen. konkrétan. Viszonylag most igen, utolértem. Utolértem volna Varga Pétert. Meg is lökte. Hát mondjuk ez lehet, hogy ez az előzőjét egy visszajáró volt. Blokkolnak a kereket, de meg tudja előzni. Az első kettő... Nagy Dávid is viszonylag közel van Nagy Zsolthoz. Lehet, hogy a hosszú egyenes végén kint be fog próbálkozni, de Varga Péter is támadja Molnár Attilát. Szerintem itt, és Molnár Attila védi a belsőivel. Hát tudja, hogy annyiszor ráfázott, nem fogja még egyszerre játszani ugyanazt. Úgyhogy meg sikerült visszaverni Varga Péter támadását. De Varga Péter most külsőben. Pillanatra megint volt az autó, szerintem csak azt néztem, hogy hol tudna férkőzni Molnár Attila mellé, talán itt nem bátor lett volna. Talán itt külső íven ráhúz Molnár Attilára. Molnár Attila nagyon szépen tartja a harmadik helyét. Foggal körben ragaszkodik hozzá. Az utolsó kört kezdték meg egyébként a pilóták, most Nagy Zsolt adja előre az élen, 1 másodpercre van mögötte. Nagy Dávid hibázott, Nagy Dávid elrontott egy és kicsit az utolsó kör, tehát elég nagy esély van Nagy Zsoltnak ahhoz, hogy duplázol, ami elképesztő eredmény lenne 8-ról. Szóval Molnár Attila és Varga Péter még elég nagyot csatáznak a harmadik helyen. Ez a meccs még biztos nincs eldöntve, tehát itt a dobogó legalsó fokán még itt járnak egy táncot, és most Varga Péter kezdi a keringőt, aki elég szépen elmegy Molnár Attila mellett. Na de féktávon... Nagyon szépen bent tartott az autót, de ez sem volt elég ahhoz, hogy Molnár Attila ne támadjon vissza. Na most viszonylag hátrébb van Molnár Attila. De nem. Ó, és össze! Varga Péter kiforgott! Ez lett a keringő, Varga végre Péter rávittek egymás kiforgatta. lábára. Ez most sokba Júj. kerül, és Szűcs Máté érkezik. És Szűcs Máték megérkeznek hátul. Hát így a végére az izgalommal már elszállt, ugyanis Nagy Zsolt. De már az utolsó két nyarul újra. Kapcsoljunk is az ére. Újra elővette a pályát. A VSL Forma 3-as bajnokság Hockenheimi hétvégén duplázik, ami elképesztő eredmény, és meg is van 2 első hellyel, hát torony magasan benevez idén is a bajnoki címre. Nagy Dávid Molnár a Attila második lelassít helyen. Attila. Visszaengedi Varga Péter. Molnár Attila visszaengedte Varga Pétert a cél előtt. Ez nagyon fel volt tőle. Illés lett az 5., akkor Szűcse valami történt, mert csak 6. lett. Illés az 5. helyen bejött, az elképesztő eredmény. Szép címmel lett a 7. Zsupanek Bence érkezik be hátsó szárny nélkül a 8. helyen. Tényleg nincs hátsó. Szűcs Robert 9 és Dániel jön be a 10. helyen. Ez nagyon fair volt Molnár Attila. Érezte, hogy ő hibázott, visszaengedte Varga Pétert az utolsó További pillanatban sorban tényleg. pedig Fulmer Csaba, Talnics János, Tepicki Péter, Tész Dániel, Kulcsár István, Fulmer Zoltán, illetve Kis Dániel, akik célba értek. Molnár Dániel, ugye már kiesett. Illetve Székely Attila, Csuti Zoltán, Bernhard Gábor, Szakács Bence, Kis Dániel, Kunádám, Dani Bálint, Rónai Tamás, nem? Az én vagyok. Ezt látja, hogy... Igen, másik futamra már
csak 25-en eveztek. Sokkal több kieső volt a futamban. Hát óriási izgalmat tartogatott nekünk ez a futam is. Szerintem a második az tényleg sokkal élvezetesebb volt, mint az előző. Mindkettő nagyon jó volt. Tényleg engem a végén Molnár Attila sportembersége nyűgözött le a legjobban. Hogy tényleg a cél előtt utolsó méterekben befékezett meg át, visszaengedte Varga Pétert maga elé, aki így tudott futni a harmadik helyre. Molnár Attila csak esett a negyedik helyre. A napembere pedig Nagy Zsolt, és talán a nap egyik legnagyobb vesztese, aki többet is kihozhatott volna belőle, az szerintem Bernhard Gábor volt. Szerintem ő lesz az első számú kihívója majd Nagy Zsoltnak a bajnoki címhez, de hát itt azért van még több név is, akik ugyanúgy esélyesek. Már Nagy Nagy is képesztőt futott, és ott van Molnár Attila is, illetve Varga Péter, illetve most a második futamban én hiányoltam Zsupanek Bencét. Az első futamban azért ott volt ő is. Úgyhogy sok pilóta van, elképesztő szoros csaták voltak, és szerintem itt izgalmas szezonunk lesz. Nagyon izgalmas szezon, ugyanis elég sokan bajnoki címre. Persze a legnagyobb esélyes az a címvédő Nagy Zsolt lesz, vagyis nem csak hogy lesz, hanem ő az. Meglátjuk majd, hogy mi lesz a továbbiakban. Többi pálya hogy fog nekik feküdni. Minden esetre, hogyha ugyanilyen izgalmak lesz minden futamon, a végére ők is roncsoványan fogják befejezni a bajnokságot. De én is végig izgultam az egész futamot. Egyszerűen eszméletlen csatát láthattunk itt az első 4 helyen. Hát tényleg oda-vissza ment az adok-kapok. A végén hát szerintem már koncentráció hiányában talán történt néhány kisebb alőr, néhány ott. Szerintem ezt még lehet fokozni. És akkor szerintem lassan is köszönünk. A VSR Formárom bajnokság szezonját láthattuk Hockenheimből. Bajnokság szezonját láthatott számunkra. És ne felejtsük el, hogy van még hátra 5 futamunk. És ugyanekkor folytatjuk jövő héten. A helyszín Valencia lesz. És várjuk Önöket akkor is a képernyők elé. Mi most akkor búcsúzunk. A türelmetlen operatőrünk Kósa László volt, én Rudas István voltam, kommentátortársam pedig Rónai Tamás. Jó éjszakát, sziasztok! Sziasztok!